nagyon-nagyon sok szeretettel köszöntelek benneteket. Arra kérnélek nyugodtan, fagyisok is, hogy gyertek ide előre, jó? Ezt a... Ujjjjjjjjjj! De komolyan nem lesz ilyen többet, reméljük, és akkor... Nézzétek, csak én is ide ülök hozzátok. Leülhetek? Vagy akkor gerjedni fog a mikrofon? Ja? Akkor amíg ott beállítódik a dolog, addig ide ülök hozzátok. Na gyertek már ide hozzám! De szeretnék veletek beszélgetni egy kicsit, amíg nem kezdjük el. Finom a fagyi első kérdésem, igen? Hú, akkor lehet, hogy majd én is eszem egyet. Lányok, ti is jöhettek ám bátran. Jöjjön. Na hát, azt mondják meg nekem, hogy hát is lehet ám válaszolni a kérdésemre. Szóval, tegye föl az a kezét, aki szeret énekelni. Nem szeretek énekelni? Hát mondta, hogy már. Akkor azt tegye fel a kezét, aki szeret táncolni. Persze, akik fagyit esznek, azok csak fagyit enni szeretnek? Igen? Hát ez nagyon klassz. Na akkor aki szeret kiabálni? Na végre. Aki szeret tapsolni? Na hát ma itt mindegyiket fogjuk csinálni. Na azt mondják még meg nekem, hogy ki az közületek, tegye fel a kezét, aki szokott álmodni. És mikor szoktunk álmodni? Éjszaka bizonyán, vagy a délutáni alvásnál lefekszünk, behúnyjuk a szemünket, és elrepülünk álomföldre. Na hát én most elmesélem nektek a tegnap éjszaka álmodott álmomat. Nagyon füleljetek, nagyon figyeljetek a szövegre, és majd ti megmondjátok, hogy szerintetek jó álom volt, vagy szedben, vagy élés közben menni fog. Jó, na figyelj! Tegnap éjjel az ágyikóban lefekvésnél én azt kívántam, mikor anya leoltja a nagy lámpát, küldjön értem egy angyalkát. Anya kiment, álmos lettem, túl sötét volt, kicsit féltem, majd hirtelen nagy fényel leszállt az angyal, eljött értem. Megfogtam a kezemet, én becsuktam a szememet. Úgy másztunk ki az ablakon, a pizsamában, ahogy voltam. Inn a tetőn ácsorogtam, vártam, hogy mi lesz a folytatás. A szárnyára küldtem, berepültünk, repülés közben énekeltünk. Megérkeztünk egy másik világba, Bárányfertők országába. Láttunk sok-sok színes békát, béka táncunk, eltáncolták ballába. A jobb után a nagy is ott volt, felhőből volt, felhőcsókot, reám csókot, vétest sütött, egyesen táncikáltunk körbe-körbe, barátom lett egy körbe-törbe. Furuljáztunk kánonban, autót vezettem a városban, vagy itt nyaltam, búvárkodtam, felhűtóban vitoláztam, felhőfújóban húztam én. Fármáztam, bukfenceztem, párnák között hemperegtem, láttam kanizán meggyesen, és képzeljétek, ezután mi történt? A napocska elkezdett feljönni az égre, és egyre világosabb lett. De figyelj csak! Hirtelen, reggel lett, anya bejött, és ébresztem. Én felkelek, anya, ígérem, de most az álmom el kell mesélnem. Felhő országban jártam, és képzeld, anya, annyi csuda dolgot láttam. Éjjel-nappal táncoltam, szalmabálán ugrándoztam, ruhámat a vízbe dobtam, messzelenül futkároztam, futringával fogócskáztam, csillagokkal dobálóztam, szivárványok kézen álltam, jó hangosan kiabáltam, borogtam és elszédültem, hula fűbe hátra döltem, támát láttam, szedret tettem, bozzát tettem, kecskét fejtem. Jaj, anya, mondtam neki,
holnap ugye eljössz velem te is. Na mit gondoltok? Szerintetek jó álom volt, vagy rossz? Jó álom volt, olyan jó álom volt, hogy azt kívántam, bárcsak tovább aludhatnék, még tovább álmodhatnám ezt a sok-sok csodás dolgot. De azt elfelejtettem nektek mondani, hogy találkoztam én még az álmomban pingvinekkel is. Na ki tudja, hogy honnan ismertem meg a pingvineket? Hogy néznek ki? Csőrük van, igen, de hogy? De milyen színűek a pingvinek? Fehérek és feketék. És azt ki tudja megmutatni, hogy hogyan járnak a pingvinek? Ti nagyon ügyesek vagytok. Ne üljetek le, mert képzeljétek, mondom, ne üljetek le. És leülnek, hát nézzenek oda. Mert képzeljétek el, azt mondták nekem ezek a pingvinek, hogy te Fruzsi, tanítunk mi most neked egy táncot, és akármerre jársz a világban és gyerekekkel találkozol, taníts meg neki, és egy szempillantás alatt mindannyian pingvinekké fogtok változni, úgyhogy lejövök ide hozzátok. Lemehetek? Lemegyek! Ugrottam. Ez nem volt valami nagy ugrás. Na jó, akkor majd következőleg összeszedem magam. Na, figyeljetek! Csajok, ti is álljatok föl, arra kérlek benneteket, jól megmozgatjuk magunkat. No, tehát úgy szól a szöveg, és hozzá a tánc. Figyeljetek, először is mutassuk meg, hogy járnak a pingvinek, mindenki kezdje. Így, totyognak bizonyám. Na figyelj! Szóval, dülönk érte, totyogjál, na hatásom, körbe-körbe forogjál. Szárnyat csapkod. A lábad rázd, ilyen egyszerű, ez a ping-ping tánc. És itt a végén az az ügyes, aki kiabálja, hogy a ping-ping tánc, jó hangosan. Na figyelj, megpróbáljuk még egyszer. Dülönk élve, totyogjál, körbe-körbe forogjál. Szárnyat csapkod, a lábad rázd, ilyen egyszerű, ez a ping-ping. Nagyon klassz lesz. Hát akkor jöjjön a dal, és indul a tánc mindjárt, majd szólok. Hét, hát, és fehér a has, fekete a hát, a hóban látnák a lábunk nyomát. Ha épp a téli sarkon járnánk, ahol nagyon hideg van, bánák, aludhatnánk, a hívő nélkül baladnánk. Ha épp a téli sarkon járnánk, figyelj, jön a tánc! Mert ha ping-ping táncot táncolunk, mi is ping-pingné válhatunk. A jégen hason csúszhatunk, a vízből halakat halhatunk. De most ülök élve, totyogjál, körbe-körbe forogjál. Szállnak csapkod a lábad rád, ilyen egyszerű ez a ping-ping tánc. A hóban adhatnánk, hideg lenne, de mi nem váznánk. Ha téli sarkon járnánk, abban a nagy hidegben, bánát karúzhatnánk, cipő nélkül ballannánk. Épp a téli sarkon járnánk, figyelj, jön a tánc! Ne! Ha ping-ping táncot táncolunk, mi is ping-pingné várhatunk. A jégen hason csúszhatunk, a vízből halakat ballhatunk, de most ülök élve, totyogjál. Körbe-körbe forogjál, szárnyat csapkod a lábad rázd, ilyen egyszerű ez a ping-ping tánc. Tánc, hogy tűnik, kitől találsz, megőrülsz, amikor ping-ping látsz. Megleshetem, majd én is azt, hogy mennyire hideg ez a téli sark. Még nézd, ahogy a változom át, megcsodálja az egész család. Mert csapkodok, mert táncolok, mert fekete. Na figyeljétek, hatásom a táncot! Na még egyszer! Mert ha ping-ping táncot táncolunk, mi is ping-pingné válhatunk. A jégen hason csúszhatunk, a vízben halakat halhatunk, de most ülök élve, totyogjál,
megtapsoljuk magunkat. Hát ilyen ügyes kisfigmének az. Mondtam nektek, hogy az álmomban volt még egy cirkusz is. Egy olyan cirkusz, amit képzeljétek el, elátkoztak a gonoszba, az arkány elátkozta azt a cirkuszt. Semmi sem úgy ment, ahogy mennie kellett volna. De én tudok egy varázsigét, amit ha együtt elmondunk, akkor vissza tudjuk változtatni. Elmondjátok velem? Na, ne menjek már el, kelletek a varázsigéhez. Hát különben nem fog sikerülni, amíg iszik meg, pár jó persze. Vagy a sielség kicsit léci. Na szóval, az a lényeg, hogy ezt a varázsigét nagyon hangosan kellene mondanunk, jó, együtt. Torkunk szakadtából fogjuk kiabálni. Készen vagytok? Minden oké? Varázsigére készen lettem. Akkor mondom, hogy hogy szól a varázsige. Figyelj! Úgy, hogy... Ja, nem tülök élet, hogy járni másik. Szóval, álljunk jó nagy terpezbe, két kezünket töltsérve, kiabáljuk egyszerre, heppere tette, heppendre. Tehát heppere tette, heppendre. Na hát akkor próba egy. Figyelj! Álljunk jó nagy terpezbe, két kezünket töltsérve, kiabáljuk egyszerre, heppere tette, heppendre. Hát én nem hallok olyan jól egyébként, azt lehet tudni rólam, de most tényleg nem hallottam semmit. Úgyhogy most már lehet mondani, jó, bátran, kiabáljuk. Figyelj, álljuk jó nagy terpezbe, két kezünket töltsérbe, kiabáljuk egyszerre, heppere tette, heppendre. Jó, utolsó próba, hogy azért már jól menjen a dal közben, nehogy itt a végén a cirkusz úgy maradjon, és ne is varázsolódjon vissza. Na figyelj, rajta, álljuk jó nagy terpezbe, két kezünket töltsérbe, kiabáljuk egyszerre, heppere tette, heppendre. Nagyon klassz. Na hát akkor elindul a dal, de annyit még mondjatok már el nekem, hogy milyen állatokkal találkozhatunk a cirkuszban, meg egyáltalán kikkel, nem csak állatokkal. Elefántok. Elefántok, hát még. Elefántok. Igen, még elefántokkal, hát még. Elefántokkal, nagyon sok elefánttal találkoztatok. Hát még? Unócok. Az elefántot mondod. Elefánt! Hát elefánt! Nagyon sok elefántat, de még egyet mondjál. Akrobaták. Nagyon ügyes, hogy akrobatákkal is találkozhatunk. Na hát akkor elmesélem, hogy mi történt, mondjad. Oroszlánnal is fel. Na most már szeretném nagyon elmesélni, hogy mi történt ebben a cirkuszban. Jó, jól figyelj, és szólni fogok, hogy hol jön a varázsige. És állom cirkuszban, mert itt már több sorokban jegyet váltam, hiszen közönség. Na de a borondmester elveszett, a vidám bohóc morcos lett, a kötéltáncos két bal lábbal kell. A jósnő fejét csóválja, na ha ez így megy tovább, nincs előadás. Kardnyelő meg kard helyett izgalmában karót nyelt, a zsonglőr pedig lyukas magú lett. A jósnő fejét csóválja, na ha ez így megy tovább, nincs előadás. Ez az egész tiszta őrület, őrület, úgy bizony a cirkusz szépen megveszed. Csak a varázslat segíthet majd, ha minden gyerek vele szól. Na hát akkor gyerekek, most készüljetek föl hangilag, meg lábilag, meg kézileg, mert figyeljetek, vagyis hogy most mondjuk a varázsigét. Na figyelj! Álljunk jó nagy tervezve, két kezünket töltsérbe, kiabáljuk egyszerre, heppere, deppe, heppendre, és áll!
a bohóc felvidult, a bűvész pálcája összeforrt, a karnyelő pedig összetettem minden bátorságát. A nézőknél már dugik van, ők felvonulnak sorjában, a taps viharban ürig ér a száj. A jósnő lábát dobálja, ha jól van, akkor lesz elő a lás. A téboly közé vár, a varázslatunk jön ez át. Hát emlékezz majd, ebben a debben, ebben dre. Voltatok? Nem tudom, hogy hát lehetett-e hallani, de én itt elől hallottam, úgyhogy egy nagy dicséret mindenkinek. Nyugodtan lecsücsülhettek, jó? Mert olyan nagyon fárasztó mozgásokat csináltunk két, hogy tudom, öreg csontjaitok már elfáradtak. Na de, erről jut eszembe a varázslatról. Képzeljétek el, nem is olyan régen megesett velem, hogy a gonosz boszorkány békává változtatott. Én meg csak sírtam. Hát és elmondom nektek, hogy is történt ez az egész, jó? Egy napon a boszorkány a békásán kukszolta rám. Ami így szólt, addig, meg nem csókol a kiválasztott szép király, mi addig fogok a tóban ülni és sírva prengélni. Addig leszek zöld színű, még ideér a szép szemű, és pantalunk a fehér lóra fel, s az átkom elszelel. Múltak a nappalok, az erdő bőzen hallgatott, semmi más nem csinált, és nem jött arra senki más, csak Tóbiás a félnótás. De én tudtam addig, amíg meg nem csókol a kiválasztott szép király, mint addig fogok a tóban ülni és sírva prengélni. Addig leszek zöld színű, míg ideér a szép szemű, és pattanunk a fehér lóra fel, s az átkom elszelel. Na figyelj! Majd egy nap erre téve, bedobtam a csávos énem, áponya ízű csókot lehet rá, ide az arcomra, a külső visszanyertem, több legyen, de nem nyertem, hát így szól. Emlékszem még, hogy sírtam én, elvarázsolt békaként. Na hát és akkor most előkészítjük a két kezünket, és összeütjük jó hangosan. Figyelj! Hatalja! Na, ki tud hangosabban tapsolni? Addig, amíg meg nem csókolt a kiválasztott szép királyi, addig kellett szóban úsznom és sírva megegni. Addig voltam zöld színű, míg ideért a szép szemű, és kattantunk a fehér lóra fel, s az átkom elszelel. S hát képzeljétek, így lett a végén. Happy end! Mit gondoltak, milyen érzés lehetett nekem békának lenni? Rossz? Szerinted jó volt? Tényleg? Te voltál már valaha béka? Nem még, hát igen, elég rossz volt. Valakit már varázsolt el a gonosz boszorkány bármivé is? Téged mivé? Dínóvá. Dínóvá varázsolt egyszer a gonosz boszorkány? De az mondjuk klassz lehet, én nagyon szeretem a dínókat. De ez a béka dolog, hát ez kicsit furcsa volt. Annyira, hogy nem is tudtam, hogy létezik ilyen. Én azt hittem, hogy csak a mesékben van ilyen.
De kiderült, hogy nem. Ti szoktatok-e meséket olvasni? Laci, te szoktál? Kötelező. Három gyermekem mellett ez elengedhetetlen. Igen, a Laci szokott meséket olvasni. Azt hittem, hogy nem tudod, hogy három gyermekem vagy, vagy inkább azt kérdezem tőletek, hogy anya, apa szokott meséket mondani nektek? Igen? Na hát én nagyon szeretem a meséket, képzeljétek el. Egyszer elképzeltem, hogy milyen lenne, ha beleugranék egy böttyös mesekönyvbe, és csak így baktatnék. Pám, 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 pám. És miket látnék abban a mesekönyvben? Na hát elmondom nektek. Pám, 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 be a szemed és ugorjunk be ebbe a pöttyös mesekönyvbe. Olyan ez, mint egy csodás álom, ha mesevilág útját járom, itt hetet-hét színű virágok. Hát pont az az illat, amit imádok, ott hetet-hét fejű sárkányok. A sűrű erdő most átvágunk, és a várány felhő nekünk vége belegeli. A felgyűrített, ott messze látott, szívcsókot vált a tündér, meg a szivárvány. A buli pincsóból integet, egy borostyán szemű kisgyerek. Hetet-hét országon túl látott, bármi megtörténhet. Velem param, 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 a pocskari. Most eljut mellett, veszünk fényes csillagtelket. A bocsi, a bonyautas bonyázik, a kis csikóval mókázik. Meglessük a bozorgányt, ahogy elátkozza a királylányt. Egy szarvúra felpattanunk, vágtatunk, lobog a szélhajunk. Itt hetet-hét színű virágok, hát pont az a pillanat, amit imádok. Ott hetet-hét fejű sárkányok, a sűrű erdő most átvágunk, és a várány felhő nekünk vége, majd lelegeli a felhő réted. Ott messze rágott szívcsókot vált a tündér, meg a szivárvány, a buli pincsóból integet, egy borostyás szemű kisgyerek. Hetet-hét országon túl látott, történhetnek, ha beugrok egy mesekönyvbe. Na de arra gondoltam, hogy egy kicsit a hangunkat megtornáztatjuk, és elkerekedünk mindannyian, és egy fakerekű kocsival elindulunk a vásárba. Mit szólsz hozzá, Laci? Én benne vagyok. Te elmész a vásárba? Én elmentem. Jó, hát akkor gyerekek, kerekedjük föl, és... Én elmentem a vásárba. Én elmentem. A vásárba. Ki az, aki ismeri? Én. Hát akkor énekeljük. Tyúkot. Tyúkot vettem a vásárba. Fél-fél hangosan. Tyúkom mondja, kik rágott. Kár, kikrom, édes tyúkom, én is van egy fél pénzem. Na hát, ha tyúk van, akkor mit vegyünk még mellé? Kakas. Na figyelj! Én elmentem a vásárba, fél pénzem. Kakas vettem a vásárba, fél pénzem. Kakas mondja, kukurikú! Tyúkom mondja,
csirkét, csibét, ami azt mondja, hogy csip-csip, akkor vegyünk csibét, jó? Én elmentem, szeretném hallani. Fél pénzzel, csibét vettem a vásárba, fél pénzzel. Csibé mondja, csip-csip-csip, kakas mondja, kazuri, tyúka mondja, kik rák, hogy járjuk itt jól, édes tyúkom, mégis van egy fél pénzem. Na most, hogy milyen állatot? Vegyünk lovat, az jól jön otthonra. Na figyelj! Én elmentem a vásárba fél pénzem. Lovat vettem a vásárba fél pénzem. Lovat mondja, nyip-hap-hap, Csibé mondja, csip-csip-csip, kakas mondja, kakarintú, tyúkom mondja, kicsi rákony, rára kicsom, édes tyúkom, mégis van egy fél pénzem. Még kettő fél pénzünk van, kettő állatot vásárolhatunk, melyik legyen az egyik? Vegyünk disznót, jó? Hát az is elkér. Jó? Na figyelj! Én elmentem a vásárba fél pénzzel. Disznót tettem a vásárba fél pénzzel. Disznó mondja, röp, röp, röp. Lovan mondja, nyit, ha, ha. Csibé mondja, csip, csip, csip. Kakas mondja, kukori, kó. Tyúka mondja, kicsi rák, hogy kári kicsom, édes tyúkom, mégis van egy utolsó fél pénzem. Na mondjad! Kutyát! Na jó, hát akkor egy kutya azért az jó a háznál. Én elmentem a vásárba fél pénzzel. Kutyát vettem a vásárba fél pénzzel. Kutyám mondja, pam, pam, pam. Disznó mondja, röp, röp, röp. Lovam mondja, nyip, ap, ap. Csibé mondja, csip, csip, csip. Kakas mondja, kukurintó. Tyúkom mondja, kitták, hogy lári kittyom, édes tyúkom, elfogyott a fél pénzem. Nagyon ügyesek voltatok. Nem tudom, lehetett? Jól van, akkor ennek nagyon örülök. Bocsánat, egy kicsit ki kell fújnom az ukrohat. Megfogod nekem a mikrofon. Ezt most megértem, Zsuzsi. Pollen szezonban nem vagyok még megfázva, sokan fújják az orrukat. Köszönöm szépen. Na hát akkor, hogyha már elment, ki emlékszik, hogy mit mondtam, mivel mentünk a vásárba? Na, papjerekünk kocsival. Na akkor gyertek, álljunk föl, jó? És fogjuk meg, egy körbe álljunk, jó? Próbáljuk meg egy ilyen kört alakítani, oké? Okay? Gyertek, fogjátok meg egymás kezét. Én leszek itt most a kocsinak az eleje. Fogd meg a... Úgy, de ügyes vagy! És meg fogunk tanulni egy nagyon klassz kis mondókát. Na, úgy fogd meg annak a kislánynak a kezét. Majd mindjárt jövök. Gyere, beállsz a kocsiba? Gyere, nem bar, komolyan, akkor gyere. A kezét, te is beállsz. Bocsik, akkor gyere. De várjál, ez, ja nem tudom, te kicsit becsatodod, nehogy itt rálépjem. Na szóval, mert ugye tudjuk a kocsiról, hogy először elindul, akkor még lassan megy a domb tetején, és elkezd gurulni, és gyorsul, és gyorsul, és gyorsul, és gyorsul, nagyon gyors lesz. Na hát akkor úgy szól a mondóka, hogy először elmondom, figyelj. Fut a kocsi kereke, domboldalról lefele, kanyarok és tekerek, nevetnek a gyerekek. Ez egyszerű, nem nehéz, ugye? Na megpróbáljuk még egyszer, figyelj! Fut a kocsi kereke, domboldalról lefele, kanyarok és tekerek, nevetnek a gyerekek. Na figyelj, hogy megy? Hogy érzitek, hogy már tudjátok mondani? Na figyelj, megpróbáljuk még egyszer. És fut a kocsi kereke, domboldalról lefele, kanyarok és tekerek, nevetnek.
a gyerekeket. Na most egy picit megállunk. Ki az, aki tudja már? Tudjátok? Menni fog? Na hát akkor elkezdjük. Jó hangosan mondja. Fut a kocsi kereke, dombolt arról lefele, kanyarok és tekerek, nevetnek a gyerekek. És hát képzétek el, ezt énekelni is tudjuk. Úgy van, hogy... Fut a kocsi kereke, dombolt arról lefele, kanyarok és tekerek, nevetnek a gyerekek. Fut a kocsi kereke, dombolt arról lefele, kanyarok és tekerek. És akkor most gyorsul egy picit a kocsi, figyelj! Fut a kocsi kereke, dombolt arról lefele, kanyarok és tekerek, nevetnek. Na még gyorsabban, figyelj! Fut a kocsi kereke, fogunk, jó? Azt mondtátok, szerettek kiabálni, igaz ez? Na hát akkor még egyszer, szerettek kiabálni? Akkor még egyszer megkérdezem, szerettek kiabálni? Na hát erről van szó, mert képzétek el, van nekem egy jó barátom, őt úgy hívják, hogy Józsika, és kicsit lugos szegény, azt hiszem, hogy talán nincs ki mind a négy kereke, fura dolgot mond, meg csinál, meg eszik, meg mindenféle ilyesmi, és el is éneklem, hogy milyen, amikor felemelem a kezemet, akkor azt kellene kiabálni, hogy majd szól. Oké, menni fog? De azt, hogy majd szól. Mit jelent ez a szó? Eszik bizonyán. Na figyelj, felemelem a kezem és majd szól! Na figyelj, megpróbáljuk még egyszer. Majd szól! Még egyszer. Majd szól! Leghangosabban egy utolsó próba. Erről van szó. Hát akkor most jöjjön oda a Józsikáról, és amikor pedig emelem a kezem, akkor énekeljük. Józsika, Józsika csápol, rázkarikán eget üldöket, ríba fűréd alatt csendül, pancsalidó hasad üllen. Józsika, Józsika boxol, hasba bükölve a holdat, az eherész puha gumbót, vinkeze vissza bobozgat. Na figyelj! Józsika, Józsika, majd szólt! Tuti mézzel a hagyma, sajtos ember vagy ikra, s kell csoki öntet a babra. Józsika, Józsika alszik, forgatjogi katyvasz az álma, zöld egerek, lila macskák, dömbe szüszükkel a párna. Na figyelj! Józsika, Józsika, majd szólt! Tudni mézzel a hagyma, sajtos eter vagy ikra, s kell csoki öntet. Na még egyszer, figyelj, jó hangosan. Józsika, Józsika, majd szólt! Mézzel a hagyma, sajtos eter vagy ikra, s kell csoki öntet. A legutoljára, a leghangosabban, figyelj! Józsika, Józsika, majd szólt! Tudni mézzel a hagyma, sajtos eter vagy ikra, s kell csoki öntet a babra, de Józsika. Nagyon jól kiabáltatok, és akkor most pedig képzeljétek el, hogy a Helen Doronos gyerekekkel fogunk nektek énekelni valamit. Egy nagyon klassz kis dalt ide fognak társulni. Én állok itt a szélén, jó, gyertek ide mellém.
és az állatokról fogunk nektek énekelni egy dalt. Ilyen kicsit előrébb tartom a mikrofont, hogy titeket is lehessen hallani. Jó hangosan lehet énekelni. Mi ismerjük egymást. Hello! Jaj, de megörültem. Tessék! Szerintem jöhet még egy mikrofon, hogy titeket is halljanak, jó? Hangosan, jó? Mert annyira szeretünk énekelni. Na hát akkor, hogyha mindenki kész, ti kész vagytok? Megnézzük, be van-e kapcsolva. Lá-lá-lá-lá-lá. Na hát akkor, jó hangosan mehet fiúk, lányok. Reméljük, én nem esem le. Na hát akkor indulhat. Jó, hogy mi táncoltok is. Én nem. A goldfish in a bowl, a guinea pig in a hole, a rabbit in a hatch, I love them very much. Köszönöm a figyelmeteket, és hogy ilyen szépen énekeltetek, tapsoltatok, kiabáltatok velünk. Szeretnék egy tapsot kérni Lacinak meg a gitárjának. Köszönöm szépen. Mellettem pedig Kovácsovics Ruzsinak. Tapsolják. Nagyon! Köszönöm szépen. Ruzsin. És mindenkinek további szép napot, sok érdekes programot. Sziasztok! Sziasztok!